Sziasztok! Mikor kezdtél el varni? Csapjunk bele a lecsóba. Legelőször 12 éves koromban egy nyári táborban kezdtem el varni, majd utána fodrásznak tanultam, mert nem volt túl kedves az oktató, aki oktatott minket, varrást tanított nekünk, és utána 3 gyerek szülése után otthon eldöntöttem, hogy ez mégiscsak nagyon érdekel engem, és beiratkoztam egy divatszabó képzésre, és ott tanultam meg igazán professzionálisan varni. A gyerekeknek kezdtél el varni szerintem inkább, mert hogy már mire suliba kerültél, te már tudtál varni, sőt, ruházati cikkeket vartál a saját gyerekeidnek, ugye? Igazad van, sőt, legeslegelőször egy mosi pelenkát vartam a kislányomnak, és mivel mi elég magasak vagyunk mindannyian, a gyerekek is, meg én is, ezért nem találtunk magunkra kellő hosszúságú nadrágot, mindig át kellett alakítgatnom, ebből kicsit elegem lett, és ezért fogtam magam, és elkezdtem magunknak nadrágokat varni, pólókat varni, ilyen dolgokat, illetve ugye bekerült a környezettudatosság a képbe, és pékáruzsákokra lett igény így barátok által, azokat kezdtem el csinálni, ilyen újraszalvétát. Pont erre akartam visszakérdezni, hogy a környezettudatos háztartási textíliáid, azok elsősorban saját használatra otthonra készültek, hiszen ebben a szellemben élitek a mindennapjaitokat, ugye? Így van, így van. Barátoktól jöttek megkeresések, akik szintén környezettudatosan élnek, és így kialakítottuk ezeket a kis termékeket, amiket mi is napi szinten használunk, és úgy gondolom, hogy másoknak is praktikus, jól használható. Mi a kedvenc anyagfajtád, amivel dolgozol a legtöbbet? Jelen pillanatban a softshell, de nagyon szeretek mindenféle rugalmas anyaggal is foglalkozni, és a esztétikus mintákat megtalálni. És a softshell anyagnak tudsz mesélni egy picit a tulajdonságairól, hogy mire való, mire használod őket, mi az, amiben különbözik más anyagoktól? Igen, ez egy szuper funkcionális anyag, ami vízlepergető, szélálló membránnal rendelkezik. Nagyon minimálisan rugalmas, tehát egész jól fel tudja venni a testformáját, például egy nadrág, vagy kabát, vagy mellény formájában, de emiatt a szuper tisztíthatósága miatt nagyon jó táska alapanyag is. Szóval ezekből készülnek a Freszka táskák, és a Freszka ruházati termékeinek egy jó része, ugye? Így van, táskákat készítek belőle, neszeszereket gyerekeknek, és egyébként felnőtteknek is lehet softshell nadrágokat, kabátot, mellényt. Kifejezetten túrához, ugye? Az, ami ahonnan indultak nektek a softshell nadrágok és kabátok, ugye? Így van, mi sokat túrázunk, és ehhez egy szuper bevetési alap lett a softshellek használata, illetve én ezt megspékeltem egy kicsit ilyen fényvisszaverő elemekkel, és ettől még inkább funkcionális lett. Van-e olyan gyerkőcöd, aki már most alapul veszi a mintát, amit tőled lát, és mondjuk szeretne varni, tanulni tőled? Igen, nagyon aranyosak, a legidősebb lányom, ő fejébe vette, hogy segít majd nekem, és viszi tovább a márka életét, ha én már nem fogok tudni ezzel foglalkozni, és ő nagy potenciált lát ebben. Hány éves ő most? Hány évesek a gyerekek most? Arról mesél. A legidősebb lányom, ő 9 éves, a középső 7, és a legkisebb pedig 5. Szóval 3 lányod van. Igen. Akkor bőven van kinek ruhát varni, és hál' Istennek nem csak nekik varsz, hanem most már sok minden más gyerkőcnek is varsz ruhákat. És ez egy picit a műhelyedről, hogy néz ki, milyen gépeid vannak, mik a kis trükkjeid, praktikáid? Az iskolában nagyon jól felvértezett a tanárunk szuper technikai tudással a gépek terén is, úgyhogy én beszereztem ipari varrógépeket. 3 gépen van jelen pillanatban, egy gyorsvarróm, egy fedőzőm és egy tisztázóm vagy lokkom. Egy picit mesélsz róluk, mert én tudom, milyen gépek ezek, de lehet, hogy aki a videót nézi, ő nem tudja, hogy mire valók ezek a varrógépek. A gyorsvarró, amit leginkább használunk, vagy legtöbbet használunk, ő csak egyenes irányba hurkolt varratot,
Van egy lok, ami eltisztázza az anyag szélét, és össze is varja a két anyagot. És eltisztázza, nem fog tőle foszlani az anyag széle. Igen, nem foszlik szét az anyagszél. Ezt főleg a pólóknak a belsejénél, a két anyag találkozásánál látunk ilyen varratot, illetve van egy fedőző, ami rugalmas anyagot tud szépen levarni, ahol nem kell eltisztázni a széleket, de rugalmas kell, hogy legyen a varrat. Itt a pólók aljánál fedezhetünk fel ilyen varratot. Nem titok, együtt jártunk suliba, onnan ismerjük egymást. Emlékszem arra, amikor azt mondtad, hogy te táskát soha nem fogsz varni. Mi történt? Így van, ez valóban így indult, mivel nagyon sokan készítenek táskát, de softshell táskát nem olyan sokan készítenek, és mivel jöttek a különböző igények, és a táska kialakulásának a folyamatai nagyon inspirálóan hatottak rám, ezért igen, elcsábultam, és most már táskákat is készítek. Nagyon nagy sikerrel, hiszen folyamatosan viszik a táskáidat, folyamatosan vannak megrendeléseid. Van hátizsákod, ugye? Milyen típusú táskákat készítesz még? Igen, készítek egy hátizsákot, amit nagyjából ilyen kézipodgyász méretűre lőttünk be, de jól kihasználható funkciókkal ruháztam fel. Van egy félhold alakú táska, ami... Moon. Így van, ezért Moonnak neveztem el, ami egy ilyen kis oldaltáska, de mivel hevederrel csatlakoztatható, ezért például hordozás kompatibilis is, illetve neszeszerek vannak, azok különböző méretekben, kis pénztárca, és nyáron egy kis ilyen fesztivál bag fazon is készült, illetve övtáskák. Te vartad a ruhádat? Igen, én vartam a ruhámat. Mennyi ruhád van, amit boltban vettél, és mennyi az, amelyiket magadnak vartad? Most már nagy rész csak azok vannak, amiket én magamnak készítek. És a lányoknak is? Vagy azért még nagyobb arány a vásárlás, mert egyszerűbb és gyorsabb, de sok esetben igen. És nagyon ellátnak téged ötletekkel, hogy mit varjál nekik, és hogyan, és pontosan milyen anyagból, milyen színnel? Vannak igen ötleteik, igen, amiket néha kicsit minimalizálva alkotok meg, de igen, szerencsére vannak jó ötleteik. 3 lánynak 3 különböző stílusa van? Igen, abszolút. Mindegyik nagyon különböző stílusban kér. Mondjuk a softshelleknél nagyon ügyesen összeválogatják maguknak a kabátot mellénél, hogy kinek mi a stílusa és milyen mintát ötvöz színekkel. Mondasz rá példákat? A Nóri például a legextrémebb, ő olyan softshell nadrágot kért, hogy 2 különböző mintás legyen a térde, belül ilyen elvetemült neon színekben pompázó bélést kért, és Olivia a legvisszafogottabb, a Réka pedig mindenkire rácsatlakozik. Egy kicsit ide, egy kicsit oda. Mindenhonnan elvesz ötletet, igen. Tök jó. És te meg is valósítod nekik. Igyekszem, igen. Mennyi különböző színű cérnád van? Pont most rendezgettem így külön színek szerint. 10 tároló lett, és abból többféle árnyalatban vannak bézsek, rózsaszínok, kékek. Miért is kell ennyiféle cérna? Hát, mert jó sokféle árnyalatú anyaggal dolgozom, és ahhoz különböző színek kellenek, hogy szépen idomuljon az anyag színéhez a cérna, ne legyen olyan rikító, bár van, amikor meg pont ez a cél, hogy szembetűnő legyen a cérna színe az anyagon. Honnan jön az ötlet, hogy melyik színt, melyik anyagot mivel párosítsd? Ez a saját ízlésemből jön tulajdonképpen. Én nagyon szeretem a harmonizáló dolgokat, ugyanakkor a nagyon eltérő színárnyalatokat, mintákat is összepasszítani. Kellett már olyat csinálnod, amit így fájt a fejed, hogy ja, jesszusom, ezt nem akarom összerakni egymás mellé? Nem volt még ilyen. Nem? Nagyon ügyesen válogatják össze a vásárlók a mintákat, formákat, színeket. Pont ezért jó, mert különbözőek vagyunk, és mindenki a saját ízlése szerint tudja öltöztetni saját magát és a kiegészítőit. Van valami ötleted, amit már nagyon régóta görgetsz magad előtt, és egyszer de nagyon szeretnéd megvalósítani, termék ötlet, és még valamiért nem vetted rá magad, hogy nekiállj?
még nagyon szeretném a fehérnemű részt is kipróbálni, és ott is a környezettudatosság alapul véve a környezettudatosságot, például mosható menstruációs bugyit megalkotni, és ahhoz passzoló mondjuk melltartót. Wow, az egy jó nagy falat. Jó nagy falat, viszont ez ma egy nagyon fontos kérdés. Igen, az még nagyon izgatja a fantáziámat, de itt tologatom kicsit. Mi kéne hozzá, hogy elkezd? Hogy lehet téged így beletaszítani egy ilyenbe? Idő. Abból van sok, mi? Igen. De ahogy nőnek a lányok, és ugye ők is elérnek majd ebbe a korba, hogy szükségük lesz rá, akkor valószínűleg megjön a kellő löket, és belevágok. Hát akkor így legyen, kívánom neked, hogy mi hamarabb bejussatok oda, hogy belelendülhessél ebbe az új irányba is, és reméljük, hogy minél tovább fogjuk élvezni a freszka színeket és mintákat és termékeket itt a Fonóban. Köszönöm szépen. Köszönöm a beszélgetést. Szia! Én is. Sziasztok! Szia! A freszka termékeket megtalálhatjátok a Fonó Alkotóház és Bemutatóteremben. Göd, Előd utca 1.